vagytok? Jó. Jó, kitűnő. Cincin, Tessék, nem szeppentél meg. olyan, mint egy kard. Ez egy bontókés. Hát, ez gyönyörű. Nem veszélyes. Van még több ilyen is? Cincin, most meg mit csinálsz? Nem is szabadna itt lennünk. Ez a tömlöc. Patkányok vannak lent. És megesznek. És kitépik a karodat! Vajon milyen mély lehet? Nem tudom.